Zsupszli-upszli-upszli! Hello mindenkinek! Mi vajod van? Nem, jó volt ez. A kocka, add be már, na újra. Hello mindenkinek, én Kirti vagyok. Hello mindenkinek, én Big Csecse vagyok. Sziasztok, Ági vagyok. Hello mindenkinek, én Attila vagyok. Ma újra egy kérdezfelelek videót láthattok, így a családtól. És igen. Kérdezfelelekre fogok válaszolni, amit itt tettetek föl kérdéseket. Micsoda? De én nekem most ezt megint olvastom kell. Igen. Nagy betűkkel van legalább. Igen, mert a kicsiket nem tudom. Amúgy lapozd majd le. Hogy kell lapozni? Mi az állóti célod? Nekem mindig is Párizs volt, de oda ugye el is utaztam. Szóval ez már így megvalósult. Nekem jó itthon, jó az ágyam. Los Angeles és Las Vegas. És miért? Hát mert az arra vagyok kíváncsi. Embereket se látni, csak fákat. valami nagyon szép helyre szeretnék eljutni, mondjuk Tájföldre. Nekem sokáig az államúti célom New York volt, ugye, ami most meg is valósult, és a következő is meg fog valósulni novemberbe, de még nem mondom nektek, hogy hova megyek, ami szinte nagyon durva. Van crushod? Mi az a crush? Azt sem tudom. Hát, hogyha színész crush-t vesszük, akkor a Rafael Miller. És énekes. Énekes, showman. Jaj, nekem ilyen nincs. A jó pasikat megnézem, aztán ennyi, engem nem érdekel többi. De azért van egy, van aki a vasembert játssza, az nagyon. Hány Pokémont kaptál már el? Ez nagyon hülye kérdés, ez nem lehet megszámolni, de nyilván nagyon sokat. Nyilván! Nyilván én kaptam el a legtöbbet. Van olyan Disney mese, amit nem szeretsz? Hát azt kell, hogy mondjam, van. És tudom, most mindenki nagyon megdöbben, hiszen én arról vagyok ismert, hogy egyszerűen imádom a Disney meséket. Abból is ott látni. Köszönj, Mikey. Jó van. Egy Disney mese van, amit nagyon nem szeretek, senki ne haragudjon meg rám, az a Dumbo. Tavaly itt aludt az egyik legjobb barátom, és eldöntöttük, hogy meg fogjuk nézni a Dumbot, ugyanis az valahogy mind a kettőnek kimaradt, és most a meséről van szó, a filmről nem tudok nyilatkozni, az lehet, hogy jó. És hát gyermekeim, megnéztük a mesét, és hát az egy testen kívül élmény volt, azt kell, hogy mondjam. Szóval nem értettem azt, hogy amikor a Dumbo, aki egy ilyen bébi elefántot ivott, és berugott, és hát lehet, hogy ez csak az én kis szende személyemnek túl sok, hogy berúg a baby oroszlán, vagy micsoda? Elefánt? Nem szeretnétek egy kutyust? Nem. Nem, véletlenül sem. Nem amúgy, mert valamelyik nap ugye kimentünk a telekre, és akkor így megütött ez a kutyaszag, és én tömbházba már nem tudnám elképzelni a kutyát, szóval nem szeretnénk. Te szagodat is elviseljük. Jó, neked, ha az ősz és telefingol a házad, szerinted? Már nekünk van kettő kutyánk, az egyiket úgy hívják, hogy Mandy, az egy Rottweiler, a másikat úgy hívják, hogy Zsömi, és ő egy Golden Retriever. Minden nap megyünk hozzájuk. Ők kint vannak a hétvégi házunknál. Nekünk elég a pudling, nagyon aranyos, nem kell sehova se vinni, mert nem akar sehova se menni, mert mindentől fél. Mikor kaptad meg az első egyesedet? Harmadikban kaptam meg, vagy negyedikben. És mégpedig azért, mert az egyik legjobb barátom, neveket most nem fogok mondani, a dolgozat közben egy ilyen kis gyöngyel játszott, egy gurigatta a kezébe, nem tudom, hogy miért, és odagurította elém, és én így visszagurítottam neki, meg miért gurítod ide nekem a gyöngyödet, miközben dogát írunk, és a tanárnő valamiért azt hitt, hogy puskázunk, vagy én nem értem, és elvette mind a kettőnknek a dolgozatát, és egyest adott mind a kettőnknek, szóval föl se tudtam ott fogni, hogy mi történik, csak hát bögtem utána egész nap. Hát tudom! Ja, de nem. Az a baj, hogy nem emlékszem rá. Olyan régen! Mert annyi volt, azt se tudod, melyik volt az első. Arra emlékszem, hogy egyszer kihívtak matek órán felelni, és én tökre jól elmondtam az anyagot, mégis egyest kaptam. Anyunak elmeséltem a dolgot, de ő csak röhögött rajta, azt mondta, hogy hát valamikor meg kell kapni mindenkinek az első egyesét, szóval ő nem vette a szívére, én igen. Ati szép gyerek volt? Hát sokkal szebb, mint most. Amikor megszületett, akkor gülőszeme volt. Zacskók voltak, mint ilyen zacskók lettek volna itt a szemei alatt. Férjem jön be, és azt mondja nekem, Ági, szép gyerek ez. És azt mondta, hogy szép. Nekem akkor nem tetszett. Történt veled mostában valami durva? Azt kell mondjam, hogy igen, és a legdurvább, ami most történt velem, az, hogy találkoztam Dove Cameronnal. Ez a lehetőség igazából úgy jött, hogy a Disney megkeresett, hogy most fog megjelenni az Utódoknak a harmadik része. És így van lehetőségem elmenni Londonba, találkozni Dove-val, és megnézni a filmet is, hát és persze, hogy azt mondtam, hogy igen. Amikor megtörtént ez a nagy találkozás, azt hittem, hogy el fogok állulni, de nem amiatt, mert így nagyon fangörcsöltem, vagy ilyesmi, hanem azért, mert nekünk azt mondták, hogy olyan lesz a találkozó, hogy így négyen egyszerre bemegyünk hozzá, és mindenki feltett egy-egy kérdést.
kérdést, és aztán ki kell mennünk, és ehhez képest mindenkinek volt ilyen 4-5 perc vele szabadon, szóval kellett vele beszélgetnem meg minden ilyesmi, és én erre nem készültem fel, és hirtelen értitek, ott angolul ott a fejembe kikeltem a dolgokat, hogy ilyen, olyan zavart éreztem itt az űrben, hogy azt nem tudjátok meg, hogy hirtelen magyarul is kell beszélni, angolul is, de aztán szerintem jól megoldottam ezt a dolgot, és Dóf tényleg eszméletlenül aranyos. Aranyos, jól mondtam ezt a szót? Kit érdekel, az a lényeg, hogy nagyon cuki volt, és jó, ennyi. Ha választani kellene, kivel cserélnél a családból egy napra életet? Hát szerintem a Kittyvel. A Kitty az egész nap lazul, nem csinál szinte semmit. Az kedves! Az amúgy igaz, azt hittem, hogy pudingot fogja gondolni. Ez jó? Istenre mondom a férjemmel, ő neki van a legjobb sora. Fel kell, elmegy pokémonozni, hazajön, megebédel, lefekszik, elmegy megint pokémonozni, és kész. És ha megy dolgozni, akkor igen, én cserélnék vele, meg az Attilával is, mert szeretem a pörgős életet, én nem szeretem a tunyaságot, én szeretem a pörgős. De előbb egy pápolyét, azt mondom. Az egy napra, az jó lenne. Yeah. Az egy nap alatt az még kibírható. Én nem szeretem azt az életet, én szeretek pörögni. Hát szerintem a válasz egyértelmű, anyával cserélnék, és azért, mivel ő egész nap mindig sír, hogy neki mennyi dolga van, de tényleg már nem a szószoros értelmében sír, hanem csak tudjátok, így rimánkodik azt, hogy neki annyi dolga van, meg ilyesmi, és kíváncsi vagyok, hogy tényleg igaz-e, bár tudom, hogy sok dolga van, hiszen megy dolgozni, és aztán hazajön, és ott is takarít, meg minden ilyesmi, de nagyon kíváncsi vagyok, hogy vajon én kibírnám el a napját, hogy ezt végig tudnám csinálni, hát valószínűleg nem. Amúgy én tuti a pudinggal cserélnék egy napra életet, azért mert most gondoljatok bele, macskáknak milyen jó dolguk van. Eszik, iszik, és lefekszik aludni, és ezt csinálja egész nap, és játszik vele az ember, és babusgatja. Egyedül nem kéne, hogy engem babusgassanak, mert azt nem bírom, de amúgy igen. Apa azt mondta, hogy a kitérnehető semmit nem csinál. Micsoda! Hol volt az első csókod? Ilyeneket kérdezni, Jézus Mária! Dunalmáson volt, ugye bár mert én dunalmás lelvök, ott volt egy bucsú. Ott volt egy fiú, akinek tetszettem, és ő vele volt, de nem jó volt. Nem tetszett. Ő vele legalábbis nem tetszett, úgyhogy ennyi. Be is fejezett ez a kapcsolat egy csók után. Ki a legidegesítőbb a családban? Hát ez változó. Hát ez változó. Az Ágit mondanám, ő állandóan takarít és kicsinál vele idegileg. De azon kívül az Ati meg a Kit is idegesít sokszor. Mert mindenki az igazából. Mindig idegesít, mert pont amikor csinálok valamit, akkor mindig akkor vannak ott, mindig láb alatt vannak, mindig belepofáznak mindenbe. Amúgy a családban szerintem mindenki irritáló, szóval Ati azért... De amúgy összetartott család vagyunk, szeretjük egymást, de tényleg. Ki a kedvenc videósod? Roxaurus. Magyarból nincs kedvencem. Kedves! És én? Mint pontam, nincs kedvencem. Na jó, Kitty adoptál? Hát ugye ez benne volt az egyik videómban, még viccből, hogy a Kitty adoptált, és nagyon sokan elhittétek. És hát jól is teszitek, ugye a Kittyket tényleg adoptál. Na jó, nem, amúgy csak viccelek, szóval. Vagy nem viccelek? Vagy viccelek? Vagy nem? Melyik ételt készíti Ági a legjobban? Jól főz? Igen, az Ági az nagyon jól főz. Ez nem túl nagy a repertoárja, mondjuk legyen a spenót. Melyik házi munkát utálod az legjobban? Mindegyiket. Ennyi alatt már mindegyiket megutáltam. Utálok vasalni. Ez gyűlölöm. De kénytelen vagyok. Mert a férjem olyan tehet dolgozik, ahol inget kell vinni. Idén lesz a szalagavatod, várod? Amúgy annyira várom már, és már ki is választottam a ruhámat, és úristen, nagyon jó lesz, már nagyon várom, hogy abban a nagy ruhába táncolgassak, meg nagyon jó lesz, végre ilyen hercegnőnek érezhetem magam. Kinek van a legnagyobb orra a családban? A Kittynek, határozottan a Kittynek. Hogy kérted meg Ági kezét? Jó, gyorsan. Kényszerített rá, hogy vegyem el feleségül. Mert mondd el a részt. Na jó, nem. Vettem neki gyűrűt, és azt mondta, hogy igen. Ennyi lett volna a kérdések. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok. Várom a további kérdéseteket. Hogyha izgultam, meg kicsit akadozva beszéltem, az azért van, mert én még nem vagyok olyan profi, mint a családom. Hogyha még szeretnétek ilyen csecsi családos kérdezveleket, akkor mindenképpen nyomjatok rá egy lájkot, és írjatok akár lent a kommentbe kérdéseket, valamint azt is írjátok meg, hogy melyik kérdés, melyik válasz
vagy pedig ki volt a legjobb a videóba, akármit írjatok meg a komment szekcióba, azért jó, azért akármit, nem azért moderáljuk magunkat. Én Kitti voltam, örülök, hogy most is találkoztunk. Sziasztok! Zsupszli, upszli, upszli! Még benne vagy. Én Attila voltam, hamarosan újból találkozunk, és addig is legyen szép napotok, hajrá mindenkinek a suliban, a munkában, meg az életben, és... ja, sziasztok! Szép napot nektek, sziasztok! Tehát sziasztok! Jó volt! Jó? Jó volt, ügyes voltál!